Azt mondták, ez a rendszer érinthetetlen, hogy a gránit szilárdságú falakon soha nem üt rést az idő. 14 éven át a végtelen pénz és a feltétlen lojalitás mozgatta a gépezetet, de ma már valami megváltozott. A visszhangos győzelmi jelentések helyét átvette a belső marakodás, az elapadó források és a morális összeomlás zaja. Hogyan jutottunk el a mindenható hatalomtól az első végzetes repedésekig? Mi történik, ha a korrupció már nem a rendszer kötőanyaga, hanem a mérge? Ez a NER alkonya, egy birodalom boncolása, amit mindenki öröknek hitt. Tartsatok velem, nézzük meg, hogyan omlik össze belülről a rendszer. Minden politikai konstrukció stabilitása egyetlen profán tényezőn nyugszik, a finanszírozhatóságon. A Nemzeti Együttműködés Rendszere, ER, nem csupán egy ideológia, hanem egy monumentális méretű, vertikálisan integrált részvénytársaság, amelynek működését 2010 után egy példátlanul szerencsés globális konjunktúra olajozta meg. Az olcsó hitelek, a dübörgő német autóipar és a gátlástalanul beáramló Európai Uniós transzferek egy olyan mesterséges jóléti buborékot hoztak létre, amelyben a lojalitás ára mindig pontosan ki lett fizetve. Ez volt az aranykor, ahol a növekedés elfedte a rendszer strukturális korrupcióját és az intézményi leépülést. Ebben az időszakban a hatalomgyakorlás legfőbb eszköze a redisztribúció, azaz az állami javak újraosztása volt. Orbán Viktor rendszere nem csak a szavazatokat vásárolta meg jóléti intézkedésekkel, hanem egy teljes új tőkésosztályt is létrehozott a semmiből. A közbeszerzések és az uniós milliárdok nem a szabadpiaci versenyt szolgálták, hanem egy olyan hűbéri láncolat kiépítését, ahol a gazdagodás egyetlen feltétele a politikai megbízhatóság volt. Mészáros Lőrinc üstökösszerű felemelkedése, Szíj László útépítő birodalma vagy Tiborcs István ingatlanpiaci terjeszkedése nem a piaci zsenialitás, hanem a csapolt közpénzek eredménye. Amíg a kassa tele volt, a belső feszültségek kezelhetőek maradtak. Jutott jachtra az oligarcháknak, stadionra a falvaknak és rezsicsökkentésre a választóknak. Ez a hármas egység alkotta a NER legyőzhetetlennek hitt páncélzatát. Azonban 2022-re a gépezet fogaskerekei közé homok került. A globális infláció, az energiaárak drasztikus emelkedése és a választási osztogatás miatti költségvetési túlnyújtózás felemésztette a tartalékokat. De a valódi, rendszerszintű sokkot a Brüsszelből érkező pénzcsapok elzárása okozta. Johannes Hahn, költségvetési biztos és az Európai Bizottság jogállamisági mechanizmusaival a rendszer lélegeztetőgépe állt le. Navracsics Tibor hiába próbált hidat képezni a magyar kormány és az unió között, a befagyasztott milliárdok hiánya húsba vágóvá vált. A forráshiány azonnal rávilágított a modell tarthatatlanságára. Kiderült, hogy a mesterségesen felhizlalt nemzeti burzsóázia életképtelen a szabad piacon, ha nem érkeznek a túlárazott állami megrendelések. Varga Mihály pénzügyminiszter kénytelen volt megszorításokról és beruházások elhalasztásáról beszélni, miközben a rendszer kénytelen volt a saját bázisát sanyargatni különadókkal. Az aranykor vége nem csupán statisztikai adat. Ez az a pillanat, amikor a lojalitás már nem kifizetődő üzlet, hanem egyre drágább teher. Amikor a források elapadnak, a belső körben megindul a marakodás a maradékért, a társadalom pedig rájön, hogy a biztonságérzet, amit a rendszertől kapott, csupán egy hitelre vásárolt illúzió volt. A repedések nem a falakon, hanem a kasszánál kezdődtek, és a korábban érinthetetlennek hitt oligarchák birodalmait is kikezdte a tőkehiány jeges szele. Egy autokratikus rendszer addig érzi magát biztonságban, amíg a belső köre monolitikus egységet mutat. A NER egyik legnagyobb innovációja a centrális erőtér volt, ahol Orbán Viktor nem csak a politikai ellenfeleit semmisítette meg, hanem a saját hátországán belül is felszámolt minden autonóm hatalmi centrumot. Ebben a struktúrában a lojalitás nem választás, hanem a túlélés egyetlen záloga volt. Azonban 2024-re ez a kényszeres egység látványos repedezésnek indult, és a rendszer legbelső szöveteiben kezdett el bomlani a szövet. A bomlás első jele mindig az, amikor a család legbizalmasabb tagjai kezdik el menteni a menthetőt. A kegyelmi botrány nem csupán egy adminisztrációs hiba volt, hanem egy erkölcsi atombomba, amely elsöpörte a rendszer két legfontosabb női arcát, Novák Katalint és Varga Juditot. Ez a pillanat rávilágított arra, hogy a NER-ben senki sem érinthetetlen, és bárkit feláldoznak a legfelsőbb akarat védelmében. De a valódi sok akkor érte a karmelitát, amikor Varga Judit volt férje, Magyar Péter kilépett a fényre.
Az ő fellépése azért volt minden korábbi ellenzéki próbálkozásnál veszélyesebb, mert ő nem kívülről támadott, hanem a rendszer DNS-ét hordozta. A kiszivárogtatott hangfelvételek, amelyekben Rogán Antal és a miniszterelnöki kabinetiroda állítólagos belenyúlása merült fel bírósági iratokba, a rendszer egyik legféltettebb titkát érintették, az igazságszolgáltatás feletti kontrollt. A belső egység megbomlása azonban nem csak politikai, hanem gazdasági jellegű is. Amíg a források bőségesek voltak, az oligarchák közötti rivalizálást a főnök könnyen elsimította. De a szűkülő erőforrások idején megindult a kannibalizmus. A tőkeerős szereplők, mint Jászai Gellért vagy a feltörekvő új kegyeltek már egymás vadászterületeire tévedtek. A lojalitás ára megemelkedett. A rendszernek már nem elég a csend, aktív és költséges védelmet vár el a holdudvartól, miközben a ki lesz a következő áldozat kérdése minden belső megbeszélésen ott lebeg a levegőben. Gulyás Gergely és a kormányzati kommunikációs gépezet egyre kétségbeesettebben próbálta fenntartani a fegyelem látszatát, de a belső szivárgások és a bizonytalanság már elérte a kritikus tömeget. A NER második szakaszának végén a félelem már nem az ellenzéktől, hanem egymástól szól. A belső egység megbomlása azt jelenti, hogy a rendszer elveszítette a legfontosabb tulajdonságát, a kiszámíthatóságot. Amikor a bizalmasok elkezdenek hangfelvételeket készíteni egymásról, és a pártkatonák már nem a győzelemben, hanem a felelősségre vonás elkerülésében reménykednek, a várfalak belülről kezdenek omladozni. Ez a fázis már nem a kormányzásról, hanem a belső tisztogatásokról és a hatalmi paranoia elszabadulásáról szól. A repedések már túl mélyek ahhoz, hogy egy újabb kommunikációs kampánnyal be lehessen foltozni őket. Egyetlen politikai rendszer sem létezhet kizárólag nyers erővel és pénzzel. Szüksége van egy morális alapra, egy történetre, amit eladhat a választóinak. A NER ezt a történetet a keresztény konzervatív értékekre, a családvédelemre és a gyermekeink biztonságára építette fel. Ez volt az a szent pajzs, amellyel minden kritikát elhárítottak, és amellyel morális felsőbbrendűséget hirdettek az ellenfeleikkel szemben. Azonban 2024 elején ez a pajzs nem csak megrepett, hanem szilánkokra tört, és maga alá temette a rendszer hitelességét. A kegyelmi botrány kirobbanása, a K. Endrének adott elnöki kegyelem a bicskei pedofil ügy kapcsán olyan gyomorszáji ütés volt, amire a Karmelita kolostor kommunikációs gépezete nem tudott válaszolni. Novák Katalin köztársasági elnök és Varga Judit igazságügyi miniszter bukása messze túlmutatott két politikus távozásán. Ez volt az a pillanat, amikor a választók százezrei szembesültek azzal a hátborzongató ellentmondással, hogy miközben a kormány gyermekvédelmi népszavazást tart, és LMBTQ propagandáról beszél, a színfalak mögött pedofil segítőnek ad kegyelmet. A családbarát kormány mítosza egyetlen tolvonással vált hiteltelenné. Balogh Zoltán püspök szerepe, az ügyben pedig a történelmi egyházak és a hatalom összefonódásának legsötétebb árnyait vetítette előre, tovább rombolva a rendszer erkölcsi legitimációját. A hitelességi válság azonban nem állt meg a bicskei ügyeknél. A NER egyik legfőbb ígérete a nemzeti szuverenitás és az önrendelkezés volt. Ehhez képest a mindennapi valóság az akkumulátorgyárak gombamód szaporodását, a távol-keleti vendégmunkások tízezreinek behozatalát és az ország kínai hitelcsapdába kerülését hozta el. Szijjártó Péter diplomáciája, amely egyszerre próbált oroszbarát, kínai kiszolgáló és európai lenni, végleg elveszítette az egyensúlyát. Amikor a szuverenitásvédelmi retorika találkozik a kínai rendőrök magyarországi járőrözésével, a választó számára világossá válik. A függetlenség csak egy üres szlogen, amit a hatalom bármikor elad a pillanatnyi túlélésért. Ez a morális erózió azért végzetes, mert a rendszer legelkötelezettebb híveit bizonytalanítja el. Amikor a valóság és a propaganda közötti szakadék már nem áthidalható, a szavak elveszítik az erejüket. Rogán Antal és a propaganda minisztérium hiába próbált új ellenségképeket gyártani, vagy a figyelmet elterelni. A pedofil botrány és a gazdasági kiszolgáltatottság képei beleégtek a köztudatba. A hitelességi válság szakaszában a NER már nem az igazság bajnokaként, hanem egy cinikus, saját szabályait is áthágó hatalmi gépezetként jelenik meg. Ebben a fázisban a rendszer már nem lelkesedést, hanem maximum beletörődést vált ki, ami a bukás előszobája. A morális kártyavár összeomlott, és a romok alatt ott maradt a kérdés. Ha már az értékek sem igazak, mi marad a hatalomból?
A politikai rendszerek ritkán dőlnek össze egyetlen látványos robbanással. Általában egy lassú, méltatlan és kínos erózió vezet a végkifejlethez. A NER végjátéka nem egy külső hódításról, hanem a belső tehetetlenségi nyomaték eluralkodásáról szól. Ebben a fázisban a hatalmi gépezet már képtelen az innovációra vagy a társadalmi problémák érdemi kezelésére. Orbán Viktor és szűk köre egy olyan ostromlott várba vonult vissza, ahol a kapukat már nem az ellenség, hanem a saját fenntarthatatlan döntéseik súlya feszíti szét. Ez az a pont, ahol a propaganda már nem győz meg senkit, csak a meglévő tábort tartja rettegésben, miközben a valóság, mint egy megállíthatatlan ár, tör be a várudvarra. A végjáték technikai motorja a negatív szelekció és a funkcionális analfabetizmus a vezetésben. Amikor a lojalitás fontosabbá válik a szakértelemnél, az államigazgatás és a közszolgáltatások az egészségügytől az oktatáson át a közlekedésig egyszerűen leállnak. Lázár János és a többi erős ember kétségbeesett vagdalkozása az omladozó infrastruktúra felett már nem az erőt, hanem a kontroll elvesztését mutatja. A rendszer már nem épít, csak tüzet old. A végjáték szakaszában a hatalom már nem a jövőről beszél, hanem a múlt démonaival harcol, miközben a jelen kicsúszik a kezei közül. A társadalom pedig, amely korábban a stabilitásért cserébe lemondott a szabadságáról, hirtelen azt tapasztalja, hogy se szabadsága, se stabilitása nincs többé. A tanulság pedig, amit a történelemkönyvek rögzíteni fognak, kegyetlen lesz. A NER bukása azt bizonyítja, hogy egy országot nem lehet tartósan egyetlen érdekcsoport magánvállalkozásaként működtetni. A korrupció, amely kezdetben a szent rendszer kötőanyaga volt, végül a savvá vált, amely szétmarta az állam tartó szerkezeteit. A nemzeti tőkés osztály Mészáros Lőrinctől Tiborcz Istvánig nem a magyar gazdaság motorja lett, hanem annak élősködője, amely a források elapadásával magával rántja a mélybe a nemzetgazdaságot is. A legnagyobb tragédia nem a politikai elit bukása, hanem az elvesztegetett másfél évtized, amely alatt Magyarország ahelyett, hogy felzárkózott volna a nyugati jóléthez, egy feudális jellegű, önmagába záródó skanzenné vált. Amikor a függöny legördül, nem marad más, mint a romok és a felelősségre vonás elkerülhetetlen kényszere. A NER szakadék tanulsága minden jövőbeli hatalom számára világos. A gőg, a valóságtól való elszakadás és a néplenézése mindig ugyanoda vezet. A történelem nem ismeri az érinthetetlen fogalmát. A végjáték utolsó pillanataiban, amikor a propagandagépezet elnémul és a jachtok motorjai is leállnak, csak a csupasz igazság marad. Egy rendszer, amely mindent akart, de végül mindent eljátszott. A bukás nem a véletlen műve, hanem a karakterből fakadó végzet. A történelemben nincsenek örökbirodalmak, csak olyan vezetők, akik azt hitték, rájuk nem vonatkoznak a szabályok. A NER nem egy külső ellenség miatt roppant meg, hanem a saját súlya alatt. A gőg, a rendszer szintű korrupció és a valóságtól való teljes elszakadás miatt. Amikor a pénzcsapok elapadnak és a lojalitást felváltja a félelem, a kártyavár dőlni kezd. Hogy ez a folyamat holnap ér véget, vagy még évekig tart a lassú agónia, azt a jövő dönti el. De egy valami biztos, a falakon tátongó réseket már nem lehet propagandával betömni. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben az elemzésben. Te mit gondolsz? Van még visszaút a rendszer számára, vagy ez már tényleg a végjáték kezdete? Írd meg kommentben, és ha tetszett a videó, ne felejts el feliratkozni a csatornára. Találkozunk a következő részben.